csak másolnak, nem tudnak semmit csinálni. Solc Attila vagyok, Celebration Days Black Sabbath Project és a Cry Free Deep Purple coverben. 96-ba kezdtük a Cry Free-t, lassan 30 éve. Akkoriban a tribute-nak nem volt még ilyen nimbusza, mint most. Én azt gondoltam, hogy a Deep Purple zenekarnak van egy olyan archívuma, egy olyan műsora, amivel ki lehet állni. Imádjuk a Deep Purple-t, szívünkből, lelkünkből játsszuk, és szeretjük odaadni az embereknek. A tribute-osok csak másolnak, és a komoly zenében mi van, amikor mindenki ugye a régi darabokat játsza, a Bachot, a Beethoven. Mi van a jazzben, amikor standardeket játsszák? Szerintem szép lassan mindenki megérti, hogy ez egy jó dolog, hogy tényleg szívedből, lelkedből tudod úgy játszani a dalokat, és ez ezáltal autentikus lesz, és átjön, aminek kell.